Nem vagyok az elektromos motorpárti, inkább benzines, hagyományos felé jobban húz a szívem, de most van lehetőségem egy újabb elektromos motort kipróbálni. Egyébként egészen Szegedről érkezett a motor. Annyi, hogy hát délkörülre beszéltük, hogy akkorra érkezik, és délután 3 órára érkezett meg. Szóval ma már sajnos nem tudok menni vele, de előttünk a hétvége, reméljük, hogy nem válik be, amit az időjárás előrejelzés ír, hogy egész hétvégén esni fog, és hogy tudunk vele sokat együtt motorozni. Úgyhogy jövök a tapasztalatokkal majd. Előjáróban annyit már tudunk róla, hogy A1-es kategóriának felel meg, viszont ami nagyon extra benne, hogy a 0-tól 100-ig gyorsulás az 5 másodperc elvileg, majd kipróbáljuk. Illetve amúgy 230 kg a motor, szóval nem egy könnyű motorról beszélünk, viszont alul vannak az akkumulátorok benne, szóval a súlypontja alacsonyan van, úgyhogy elvileg jó vele kanyarogni is. Majd ezt is leteszteljük. Igazából az a baj, hogyha bármi történik a motorral, tegyük fel lemerül, akkor nehezebb probléma, mint egy benzines motorral, mert nem az van, hogy valaki megáll és megkérdezi, hogy hello, miben segíthetek, és hoz egy kanna benzint, hanem nehezebb azért olyan helyet találni, ahol tölteni lehet a motort. Mert most jelenleg így jártunk, ugyanis hát elég alacsony akkumulátor szinttel kaptuk meg, de ugye át lett állítva arra, hogy alacsonyabb szintet mutasson, hogy nehogy az úgy járjon bárki, hogy kifogy az aksia, mármint hogy lemerül az aksia hamarabb, mint kellene, és hogy maximálisan lemerül a motor. Hát sikerült maximálisan lemeríteni, úgyhogy 14 kilométert nem tudtunk eljönni vele, úgyhogy most állunk az útszélén és keressük a megoldást. Amúgy 23%-ot mutatott az akkumulátor, szóval elvileg még bírnia kellett volna ennyit simán, sőt, egy kicsit többet is. Mondjuk legalább így tudtam szép naplementés videókat készíteni a motorral. Nagyon hálásak vagyunk a botliknak, hogy megengedték, hogy feltöltsük annyira, hogy legalább hazáig eljussunk vele. Amit ígérnek alapvetően ennél a motornál, aminek egy részét már el is mondtam a videó elején, hogy 260 km a hatótáv, átlag 80 km/h sebességnél, ezt nagyjából tudja. A második, amit ígérnek, hogy 150 km/h a végsebessége,
nekünk 140 km/h volt a végsebessége. Az akkumulátor csomagnál azt ígérik, hogy 15,3 kWh, ezt nem tudjuk, de elhisszük, illetve a gyorsulását, hogy 0-tól 100-ig 5 másodperc alatt gyorsul, ezt tudja. Nem véletlenül van rajta 180-as hátsó gumi, ugyanis 130 Nm a nyomaték. Ehhez kell is. Michelin gumiabroncsokkal felszerelt, illetve Nissin fékrendszer van rajta, ami elég jó, és ABS-szel is felszerelt. A fékjei az jól adagolható és pontos, egy nagyon picit ráz, de nem zavaró. A motor egyébként 11 kW-os, maximális fordulatszáma az 12 000. Hatótávnál azt mondják, hogy 300 km-t elmegy városi használatkor 50 km/h átlagsebességgel, 260 km-t átlagos használatkor olyan 80 km/h sebességgel, és autópályás használatkor 180 km-t egy átlag 120 km/h sebességgel. Kezdeti nehézségek után egyébként nekem eléggé elment a kedvem ettől a motortól, úgyhogy nem sokat vezettem. Értelemszerűen ezért látszódik a motorozós felvételeken a párom, mert átadtam neki a motornak a vezetési lehetőségét ezután. Egyébként egy teljes értékű motor jó futóművel, jó fékkel. A motorozási élménye az nem A1-es motornak megfelelő, hanem inkább egy nagy motornak felel meg. Előzőleg tesztelt elektromos motorral összehasonlítva egyébként, az a motor inkább egy városi használatra való motor, ez már inkább egy ilyen hobbigép. Természetesen a paramétereiből adódóan ezt egy ilyen 130-140 km/h. Az amúgy látszódik és érződik a motoron, hogy egy jól átgondolt konstrukció. Például kiemelném a tolatás módját, hogy kézre is esik, és nagyon könnyű használni, illetve ugye óriási segítség is abban, hogy a 230 kilót ugye nem kell tolni. Ez sincs amúgy minden elektromos motoron így. A rögzítőfék azért hiányzott róla, alternatív megoldással lett megoldva, hogy jó legyen. Olyant azért elbírna a motor, mint amilyen az automata váltós motorokon van.
Valószínűleg ez csak szoftveres hiba, és fejlesztés alatt van, ezt mondta a gyártó is. De sokszor, amikor egyenesbe ki lett húzatva, akkor egy hibakódot kiírva megállt, a motort újra kellett indítani, a hibakód eltűnt, és ment tovább a motor. Itt pont ezen a felvételen látszódik egyébként, hogy egy előzés után visszalassult 10 km/órára. Egyébként az újraindítás az pár pillanat, szóval az nem tart sok ideig, de azért elég idegesítő tud lenni. És hogy kinek ajánlanám ezt a motort? Olyan személynek, aki amúgy A1-es jogosítvánnyal rendelkezik, viszont nagy motorozási élményt szeretne. Mondjuk ebbe bele kell azt kalkulálni, hogy egy Tát-Bajnahéreg szakasz alatt nagyjából 50%-ra lemerült a motornak az akkumulátora, és 50% alatt már nem olyan a teljesítménye a gyorsulása. Vagy olyanoknak is bátran ajánlom, akik nagyon elhivatottak az elektromos technológia iránt. Ezt azért is mondom, mert a motor ára az kicsivel több mint 5 millió forint, amiért egyébként már sokkal jobb teljesítményű és tudású benzines motort lehet kapni. Összességében véve amúgy minőségű alkatrészek vannak benne, jól gyorsul, jól motorozható. Ha kíváncsi vagy, próbáld ki te is! Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot és iratkozz fel a Csajok a Motoron YouTube csatornájára.